A nyugat-európaiak nem egy nagy béketervet dolgoztak ki, mint mi magyarok, hanem egy nagy háborús tervet. Tehát ők arra készülnek, hogy Európa hosszabb távon is rengeteget fog költeni Ukrajna finanszírozására, az ukrán hadsereg fenntartására, egyáltalán egy nagy háborús készülődésre. Most szerintem helyes, ha a védelmi képességeinket megerősítjük, de ennek nem az az értelme, hogy folyamatosan fenntartsunk egy háborús feszültséget, hanem inkább legyen béke, az amerikai elnök vezetésével elért béke, közben mi erősítsük a saját védelmi képességeinket, és erősítsük meg a gazdaságunkat, mert minden katonai képesség alapja a gazdasági teljesítmény. Csóró országoknak sosincs erős hadseregük. Hát rengeteg pénzbe kerül a katonaság, a biztonság, a hadsereg, ez csak olyan ország engedheti meg magának, akinek van komoly gazdasági teljesítménye. Ezért Magyarországon nem egy háborús terv van, hanem egy nagy béketerv. És ezért drukkolunk, sőt segítjük, ahol tudjuk Donald Trumpot, hogy el tudja érni azt az állapotot, amit békének lehet nevezni. Egy dolgot már elért,